Sziasztok! Ez a videó egy back to school hol videó lesz, vagyis vissza a suliba hol videó. És megmutatom így egy kupacba a cuccokat. Valahogy. Igen. Szóval itt a tolltartóm. Ez ilyen pöttyös. Nekem nagyon tetszik, és ilyen lila. Most csak beledobáltam gyors egy cuccokat, úgyhogy kiszedem. Úgyis megmutatom. Van egy ilyen szívecske alakú posztit, ami ilyen színes. Ilyen kis színes, és nekem ez nagyon tetszik. Szóval, igen. Vannak itt vonalzók. Ilyen sok vonalzó. Mert kellett matek órára. Kell matek órára. Cellux. Radír. Ez 150 forint volt. A posztit az 200 forint volt. Van itt ilyen hibajavító, ezt még soha nem próbáltam, ilyen folyós, olyan, mint a körömlak. Látjátok? Olyan, mint a körömlak. És ez 300 forint volt. Van itt ilyen smiley-s radír. Ilyen szívecske a szeme, nagyon cuki. Van itt egy vonalzó hegyező. Egy rózsaszín és kék, itt meg rózsaszín. És ilyen, itt rózsaszín, úgyhogy egyébként ez nagyon hasznos, mert nem kell órán kimennünk a kukához. Van itt egy ilyen 6 darabos színegyszerűza, mert 6 darabosat kellett venni, és ez 180 forint volt. Van egy kicsi 150 forintos nebuló ragasztó. Igen, van 2 stabiló grafitceruza, vagy nem biztos, hogy stabiló, most így nem emlékszek, de én ezt 5 év alatt, ezt mindig ezt szoktam használni. Van 2 grafitceruza, még 2 grafitceruza, az egyik 3B, és a másik csak egy H. Van 2 tűfilc, egy fekete, vagy nem, 3 tűfilc, 2 fekete és egy kék, egy zöld. Az egyik fekete a tolltartómban lesz, a másikat meg itthonra fogom használni. Igen. Van itt 2 ilyen zebratól, egy kék és egy piros. És kiürült a tolltartóm. Most visszapakolom. És visszanyomom be. Na, igen. Van itt 4 darab famentes rajzlap, ezzel nincs mit mondanom, ez famentes rajzlap. Van egy bagyos papírmapa, amin ilyen bagolyka van, bagolyos, már pedig van bagyokkal. A belseje ilyen fulla, de mindegy. És van ilyen vannak ilyen színes papírok, ezek a színek vannak benne. Van egy kék füzet, ilyen csíkos, egy A4-es csíkos füzet, ez nem tudom, most így 200 forint volt, vagy 190. Na, ez 300 forint volt, ez a selfies, hogy a kutya meg a cica szelfizik.
és ez szintén csíkos. Igen. Van egy rajzgyűjtő mappa, ez a kis, tudjátok, az ilyen. A hátulja rózsaszín. Van egy matek füzet, ami ilyen szép virágos és ilyen A4-es spirálos füzet. Van egy ilyen, ahogy hívják ezt, ilyen füzet, ez is csíkos, ja nem, ez hangjegyfüzet, és vannak rajta pillangók, meg ilyenek. Van egy geometria füzet, ilyen hőlégballonos, és a hátulja sima kék, és ilyen füzet van még ebből a fajtából a boltban. Van ilyen bagyos füzet, ez ilyen kockás. Igen, van 5 darab ilyen famentes ütős rajzlap, van ilyen cicás, olvasásfüzet a hátulján. Kommentbe írjátok meg, hogy ez ilyen egér, vagy nem tudom mi ez. Na, igen. Van egy A5-ös ilyen kisméretű vonalas füzet, kék. Van egy cseresznyés A5-ös kisméretű vonalas füzet, és ilyen fajtában vannak a boltban még. Ilyen és ilyen, meg ilyen is van még. Van még egy ilyen szép virágos A5-ös spirál füzet, csík, vonalas. Van ilyen kis vignetta, bagyos. Van még 6 darab ilyen színes ceruza, zsírkréta, egy kis mappa, egy kis cuki mappa, ilyen. Igen. Van egy ilyen nebuló, ragasztó, igen, ragasztó stift és lilán fog, de hogyha megszárad, akkor zöld lesz, akkor ilyen átlátszó lesz. Van még egy nebuló, ami volt kicsi batoltartóban, ugyanolyan. Van ilyen átlátszó füzetborító. Van egy olló, egy körző, cellux tépő, mert van is benne cellux. Egy vékony, egy közepes és egy vastag ecset. 3 egyforma ilyen spirálos, virágos, köves füzet. Van egy ilyen kis cuki kutyusos füzet, vonalas mind a 4. Van egy sima füzet, ami ilyen zöld természethez kell. Van egy violettás, ez tavalyról maradt meg, és ez is vonalas, nem, ez egy szótár. Van egy ilyen lány, aki itt áll, és minden. Igen, és ennyi. Majd nem sokára teszek fel még egy videót, mert nem fogom akkor feltudni YouTube-ra feltenni, nem tudom akkor feltenni YouTube-ra, úgyhogy sziasztok, lájkoljátok és kommenteljetek, és iratkozzatok fel.